Akkor Bahá'í kert, 2022. április 10-2 óra. Vannak a kerítés, gyönyörű. Muskátlik. Gyönyörű, lépcsőzetesen fölfelé. Itt a Bahá'í kert. Ott van a nagy. Ott van a nagy kapu. Arról jöttünk. Itt a nagy kapu, befelé is. Na, arra már meg a bejárat. És még itt vannak gyönyörű bokrok, muskátlik is, kandeláberek, szobrocskák, frissen nyírt fű, minden, és 2 kertészt láttam eddig dolgozni, és de gondos kezek munkája. Istenes sasok, sas szobrok vigyázzák.